ide hívtak engem, hogy javítsak meg egy pár dolgot. Na. Például megjavítom ezt körfűrésszel. Hé, ki volt ez? Hát nem hallod meg a munkámat, Andy? Na. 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 Egyszerűen nem ezt, mert olyan rossznak tűnik. Ó, már nagyon zavartak munka közben, hát hogy már részelitek? Nem lehet itt dolgozni. Na. Hogy mutasd meg ide magamnak. Menjünk dolgozni. Mondjuk ezt az asztalt megjavítanám. Hogy nem hagytuk engem dolgozni, ha? Nem hagytuk? Nem. Úgy látszik, hogy nem akarják, hogy megjavítsam. De én csak ezt akartam megjavítani. Hogy mi van? Azt nem adsz rá pénzt, mert hát úgy látszik, hogy ő nyert. Na. Ez a tulaj. Nem adtál rá pénzt az én fáradtságos munkámra? Legalább $50 adhatnál. Hol vagy? Ott vagy. Nyeszte. Ribbons. Na, javítsunk még egyet. Javítsunk. Én csak javítottam. Hey! Hát zavarod az én munkámat. Te is zavarod itt a munkámat. Hogy merészel? És még... meg sokkol. Jó, akkor javítsuk meg 3-ra ezt a zászlót. 1, 2, 3. Megjavítottam a zászlót. Na kérem az 55 centemet. Na. Ide! Soha többet nem fogok elmenni. Dolgozni. Soha.